Friss aszfalt borítja a nyírszőlősi Szamos utcát. Ezen kívül további 17 utcában épült szilárd burkolatú út a Nyíregyházi önkormányzat átfogó fejlesztéseinek köszönhetően. A megyeszékhely polgármestere a helyszíni bejáráson tartott sajtótájékoztatón elmondta, az önkormányzat 2013-tól minden évben arra költötte tartaléka egy részét, hogy az új utak aszfaltozásához szükséges kiviteli terveket rendelt és fizetett ki. Az előkészítő munkálatoknak köszönhetően az önkormányzat nagyértékű visszanemtérítendő kormányzati támogatást kapott. A kormány értékelte, elismerte ezt a munkát is, hát 5 milliárd forintos támogatást kaptunk, amiből több mint 1 milliárd forintot ezzel a 18 utca aszfaltozásával fel is tudtunk használni. Ez az első ütem, első szakasz ennek a programnak, de folyik már a második, harmadik, mert hogy három nagy utca az egy majdnem 3 kilométeres út, a Sátor, a Megyfa és a Gömb utca kivitelezési, közbeszerzési eljárása folyik, és remélhetőleg november végén, december elején szerződéskötés le is zárul, és indul majd ennek a három útnak az aszfaltozása is. Az 5 milliárdos projekt keretében 4 már kész tervekkel rendelkező utca, a Fenyő, a Pető, a Levendula és a Tagló utca kivitelezésére indul közbeszerzési eljárás. Ezek mellett további 20 lakó utca tervezésére kötött szerződést az önkormányzat. A belvárosban is jelentős fejlesztések indulhatnak a közeljövőben. Topos forrásból, EU-s forrásból 3 fontos nagyforgalmú utat tudunk felújítani. A Szent István, a Széchenyi és a Szarvas utcák, ezeknek is a közbeszerzés eljárása folyamatban van. Én azt remélem, hogy mind a 3 lezárul még a télen, és tavasszal az időjárás függvényében, amilyen hamar lehet, meg tudjuk kezdeni a felújításokat, úgy, hogy a tanévkezdésre szeptemberrel is készüljenek. A bejáráson az is elhangzott, a családi házas övezet felújítási sikeréhez nagyban hozzájárult az ingatlan tulajdonosok és lakóközösségek összefogása, akik együttműködve a várossal az útépítéshez és a közműáthelyezésekhez szükséges területeket térítésmentesen átadták az önkormányzat részére.